Te hordozol a testedben sok éve, 12 éve akár bármilyen rendellenességet, például cisztát? Hát én igen. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Én 12 éve, 20-14 óta hordozok a melleimben cisztákat. Tulajdonképpen a baloldaliba akkora volt, hogy már a mérete is nagyobb lett, mert fél öklömnyi volt a ciszta, illetve a másikba, tehát a jobb oldaliba pedig sok kicsi. Annak is megnövekedett a mérete, de nem annyira. Tehát a bal oldali, nyilván a bal oldalon annak a jelzései ugye az anyaság, meg az anyukával való az érzelmekkelhez kapcsolódik, és az én anyukám 2014-ben halt meg, és azután keletkeztek ezek a ciszták, és ugye ennek sok oka volt. Egyrészt nyilván a gyász folyamata, másrészt pedig az anyukám egész gyerekkoromtól kezdve nyilván nagyon sok mindent köszönhetek neki, meg az életemet, meg rengeteg minden jót, de nagyon sok szempontból, vagyis hát a legfőbb eszköz az a manipuláció volt. Szegényén és agresszor játszmákat játszott, és mindent igyekezett elérni. És amikor ez nem sikerült, akkor elfogyott az ereje, és meghalt. Ez 2014-ben volt, és én pedig mindenfélét elkezdtem manifestálni. Akkor kezdett el őszülni a hajam, bár nem, itt látszik, hogy nem túlságosan van festve, illetve hát itt van festve, tehát látszik, hogy nem nagyon ősz, de akkor kezdtem el őszülni. Hirtelen kijöttek ezek a ciszták, tehát, és ezen kívül még számos más tünetet produkáltam, nyilván a gyász miatt, meg minden miatt. Az adrenalin ugye az egészen végig, amíg ő élt, addig folyamatosan ez a húzd meg, erezd meg, gyakorlatilag a szervezet az nem tudott igazán megpihenni, mert ez a üs vagy fuss állapotban volt, folyamatos kortizol termelés, ugye gyerekkoromban még az apukám is alkoholista volt, és illetve később is, csak utána már nem éltünk vele. Szóval a lényeg az, hogy ez a sok minden, ami felszabadult, és akkor ott elkezdett tünetet képezni, és a 12 év alatt én rengeteg sok mindennel próbálkoztam, ugye rendszeresen egy évben 2-szer böjtölünk, a homeopátiától a különböző természetgyógyászatig, tehát voltam orvosnál nyilván, megállapító, van róla felvétel, hogy mekkora volt, hozzá se lehetett érni, a hasamra nem tudtam lefeküdni, mert annyira egyszerűen hihetetlen érzékeny volt, és mondom, hát nagyon meg is nőttek, ugye én egy nagyon kismellű kislány voltam, és később egy kicsit megnőttek a melleim, de ettől lett igazán volumene a melleimnek, és most, hogy ugye elkezdtek drasztikusan csökkenni, ugye a mell az zsírizom, szóval zsírsejtekből áll, jó esetben csak zsírsejtekből áll, és a megfelelő mennyiségű zsírsejtből, és nekem ugye benne volt több és nagyon nagy ciszta, és az ugye adott egy hatalmas, nem hatalmas, hát nyilván most sincs hatalmas, de nekem nagy, 2-3-szorosára is szerintem megnőtt. De lehet, hogy 4-szeresére is, tehát mit tudom én, egy 70-80-as mellbőségből lett egy 90-es, szóval azért az nekem így nagy volt. Úgyhogy mindenfélével próbálkoztam, tényleg a különböző természetgyógyászatos dolgok. Az orvos az szuper volt, azt javasolta, hogy több is, bele kell szúrni tűt, és le kell szívni. Hát ez zseniálisan jó ötletnek tartottam, úgyhogy ezt biztos, hogy nem próbáltam ki. Amikor férfi javasolta, gondoltam, hogy hát nem tudja átérezni a dolgot, mert hát neki nincs ilyenje. De amikor itthon Magyarországon, mert ugye ez Németországban volt, amikor Magyarországon egy nő orvos is ezt javasolta, akkor kész voltam. Na, a lényeg az, hogy most, amióta elkezdtem ezt a más új életmódot, ez a
Anthony Williamnek a médiumi gyógyítós szemlélete és javaslatai szerint, hát én magam azt mondom tapasztalatom szerint, hogy gyógyulok, de természetesen nem vagyok sem orvos, se semmi, tehát én csak a saját tapasztalataimat tudom megosztani, de lényeg az, hogy rengeteg nagyon jó tapasztalatunk van, most már ugye 2 héttel később bekapcsolódott a férjem is ebbe, neki teljesen más tünetei vannak, de teljesen más tünetei is voltak, tehát alapból, tehát mit tudom én például nekem megvannak a hajam itt, tehát ő neki kopaszodik meg, neki vannak ilyen nagyon kidudorodó erei, tehát hogy mások voltak a tünetei, és másokat lehet megtapasztalni. Nekem nem égett a gyomrom, neki nagyon sokat, és mindegyikben, mindenhol pozitív eredményeket tapasztalunk, ezeket majd később meg fogom osztani veletek, és lényeg az, hogy az elmúlt 6 hét alatt szerintem 15 vagy 20%-ra zsugorodott össze ez a ciszta, és még ami zseniális, hogy ez egy nem fogyókúra, mégis fogyunk vele, tehát, vagyis aki nagyon-nagyon vékony, annak be fogja állítani a megfelelő testsúlyát, aki pedig nem elégedett, mert mondjuk van liposzómás zsír, vagy több sejtközi víz, tehát hogy meg esetleg fehér zsír is a testén, hát az önmagában, hogy nekem ez a ciszta 15-20%-ra, tehát hogy már csak ekkora, ami a méretén is látszik, mert kisebb lett az egész, tehát kifogyott meg, ugye visszaszerezte ezt ugye a rendes, egészséges mellnek egy ilyen puha textúrának kell lennie, és én ettől nagyon boldog vagyok. Tulajdonképpen a ciszta az egy tok, és víz van benne, és ez védi a testet a vírusoktól gyakorlatilag. Ez a hivatalos sztoria a cisztának, és írd meg, ha neked is van valamilyen ilyen rejtélyes dolgot, pláne hogyha krónikusan, tehát nagyon régóta megvan. Arra kérlek, hogy te is írd meg, hogyha érdekel ez a életmód, mert készítek róla e-bookot, sőt az is lehet, hogy ilyen hosszú oktató videó, vagy hosszú, hát ilyen az első 6 hétről egy ilyen oktató videót fogok készíteni, hogyha valaki velem belevágna ebbe a dologba, akkor legyen egy ilyen fogodzója az első időszakhoz, és ugye van egy nő, meg egy férfinak is a tapasztalata. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm! Puszi, Kriszti voltam, az életfűszeres. Szép napot!